Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, történik-e valami érdekes. Bár most a mostani energiák azok eléggé az érzelmekre hatnak, illetve hát egyik nap az érzelmekre, másnap az észre, úgyhogy innentől kezdve elég kíváncsiak vagyunk arra, hogy mi van ezzel az Excel. Szerintem mi is, úgyhogy megnézzük, hogy mi van vele, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről. Abban bízik, hogy amikor ő egyedül van, és tud egyedül lenni, és tud magára figyelni, akkor nem azzal van elfoglalva, hogy hogy egy találkozás milyen emlékeket juttat eszébe, ami nem kellemes, hanem valami szerencsésebb dolog történik vele végre, és nem mindig ez történjen, hogy mindig ilyen szomorú dolgokra gondoljon, de úgy látszik, hogy van egy olyan esemény az életébe, ami kényszerítőleg újra és újra az eszébe jut, és az nem kellemes, és szeretné, hogyha valami jobb történne. De nézzük itt az utazást, hogy erről mit tudhatunk. Hát látható, hogy nem kellemes. Szeretné, hogyha már végre ennek a belső küzdelemnek vége szakadna, hogyha már csillapodna benne is, akár a harag, az indulatok, de az is lehet, hogy nem magával szemben vannak benne indulatok, hanem valakivel, akinek igyekszik hátat fordítani, akinek próbál már nem a kedvére tenni, bár nagyon-nagyon jelentős személy az életében, de mégis, és igencsak beleszól az életébe, de mégis már elérkezett egy olyan ponthoz, hogy szeretné végre maga mögött tudni, maga mögött hagyni. Na nézzük itt a látogatást, hogy ez mit jelent itt a látogatás. Annál is inkább szeretné, hogy valami jól alakuljanak így ezzel a látogatással kapcsolatosan, mert hogy úgy látszik, hogy ez egy számára egy olyan személlyel való találkozást jelenti, akivel pillanatnyilag nem nagyon van kapcsolata, vagy legalábbis amilyen kapcsolat van, az nem elég neki, szeretné megújítani, vagy egy új kapcsolatot létrehozni, és mint ahogy mutatják a lapok, ez pillanatnyilag szörnyű, szomorúsággal gondol rá, szomorúsággal tekint arra, ahogyan történnek ezek a találkozások, vagy éppen, hogy nem történnek, és ebben szeretne alapvetően egy szerencsésebb fordulatot, egy szerencsésebb változást, de ehhez ennek a másik személynek a befolyását először akármilyen nehezére is esik, ezt meg kell csorbítania, vissza kell vágnia. Na, hát nem tudom, hogy ki lehet ez, vagy hogyan van, megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg, hogy te vagy-e esetleg melyik személy vagy te, mondjuk így. Tehát a kérdés az, hogy ez az ex a nézőre gondol-e még, hogyan gondol rá, mit gondol vele kapcsolatosan, mit gondol vele kapcsolatban, ez a személy a nézővel kapcsolatban mit gondol.
úgy gondolja, hogy titokban te nagyon türelmes vagy, és nagyon kitartó, és ennek ő nagyon-nagyon örül, bár nagyon fél attól, vagy féltékeny tulajdonképpen így a testi vonzalmat illetően. Lehetséges, hogy még így megvan benne irántad a vonzalom, és fél attól, hogy valaki másé leszel, miközben úgy látom, hogy ő szeretne birtokolni téged. Na, de nézzük akkor itt a tolvajt. Szeretné hátrahagyni a hazugságokat, azokat a kettőtök között lévő olyan dolgokat, ami miatt mondjuk vakvágányra futott a kapcsolatotok, vagy ami miatt jelenleg kiüresedett a kapcsolatotok, ami miatt eltávolodtatok. Ezt szeretné végre lezárni, megszüntetni, egy az egybe eltüntetni, és megnézzük még itt a féltékenységet, hogy miért, hogy erről még mit tudhatunk meg. Lehet, hogy régen hangot adott, vagy túlságosan is hangot adott olyan dolgoknak, amire aztán közben rájött, és meggondolta, hogy az túlzó volt, vagy ellenkezőleg nem tett szóvá olyan, olyan kívánságát, amit jó lett volna, ha elmond, de most azon meditál, azon morfondírozik, hogy ezt hogyan tudná korrigálni, és továbbra is az látszik, hogy azért itt ő benne igencsak ott van a vágy és a szenvedély a veled kapcsolatos gondolataiban. Szívesen elmondaná, ha merné. Szívesen gondol arra is, hogy vajon mit tartogat számotokra a jövő, tartogat-e egyáltalán, mert örülne neki, de egyelőre csak amikor féltékeny, vagy ez a félelmek vannak benne, akkor abban bízik, hogy a jövő, az égiek, azok segítenek. Na, megnézzük, hogy akkor milyen érzésekkel vannak. Van irántad? Milyen érzései vannak ennek a személynek? Mit érez ez az ex a néző iránt? Mit érez? Mit érez? Érez-e még bármit? Mit érez iránta? Úgy látom, sokatoknál azért szeretné a kapcsolat megújítását, felújítását, feltubírozását, felturbózását, nagyon is szeretné, bár tudja, hogy sok mindent meg kell változtatni a múlthoz képest. És ez a változtatás az nem feltétlenül lesz kellemes, ezzel is tisztában van, de azt is látja, hogy szükségszerű. Elképzelhető, hogy azért, mert te megmondtad neki, hogy te mi az, amit nem azt mondom, hogy nem tolerálsz, hanem úgy olyan nőiesen ki tudtad fejezni azt számára, hogy neked mire van szükséged egy társtól, egy partnertől, és lehet, hogy ezzel ő tisztában van, és lehet, hogy úgy szeretné megújítani ezt a kettőtök kapcsolatát, hogy ennek a kívánságodnak szeretne megfelelni, és ha például ilyen helyzetben vagytok, akkor ez egyébként előre vívő, ez a fajta megközelítés, hogy egy kapcsolat lezárásakor, amelyikben azért reménykedtek, hogy újra kezdődik, ott érdemes úgy lezárni egy kapcsolatot,
hogy a végén azt mondani, hogy én azt szeretném, vagy azt várom egy társtól, hogy, és akkor elmondja mindenki vagyis hát a saját kívánságotokat, és nem az, hogy tőle, hanem hogy általában véve egy társtól mire vágyunk, és akkor ha ő úgy gondolja, hogy ő ezt meg kívánja adni, akkor jön, mint ahogy itt is ilyesmit mutatnak a lapok, és ez egy mindkét félnek azt jelenti, hogy ő szabadon dönthet, nincs semmi kényszer, és ha ő jön, akkor itt nem azt érzi, hogy akkor te bezsaroltad, vagy a másik fél bezsarolta, hanem ő szeretné, úgy dönt magától, hogy ő szeretné megadni. Na nézzük itt a betegséget. Hát úgy is mondhatom, hogy eszeveszetten szenved. Belebetegedett az érzéseibe, amiak nagyon stabilak, tényleg egy ilyen mély érzések vannak benne, és hát ahhoz, hogyha ő egy ilyen módon akarja újrakezdeni, hogy ezt a nagy átalakulást is bevállalja, ahhoz mindenképpen egy nagyon-nagyon erős kötődésnek kell lennie, és úgy látszik, hogy mintha itt meg lenne ez az erős kötődés, és így akarja újrakezdeni, vagy más szinten folytatni. Nézzük még ezt a halált. Elképzelhető, hogy itt arról is szó lehetett, hogy tulajdonképpen ez a határszabás, ez a határkijelölés, vagy a belépő szint megjelölése, az úgy történt, hogy ezt így elmondtátok neki, hogy ez nektek nagyon rosszul esik, ahogyan ha így viselkednek veletek, és hogy azért szeretnétek úgy, hogy ő vagy más ezt megadja nektek, és hogy ne legyen állandó bizonytalanságban, ahogyan eddig volt, és ő neki erre volna szüksége. Ugyanígy van ezzel ő is egyébként, csak ő benne nem biztos, hogy ez így megfogalmazódott, és amikor nagyon gyakran előfordul az, hogy így egyéni beszélgetések során jön elő, hogy de hát ő is tudja, akkor mindig elfelejtjük azt, hogy nem, a másik nem tudja, nem, mi bennünk sem tudatosul mindig minden, így aztán a másikkal is ez fordul elő, hogy még akkor is, ha kimondja, akkor sem mindig tudatosul, mert bizony, például most a belső gyermek tagságnak csináltam egy videót, és pont erről beszéltem benne, hogy sokszor ki is mondhatunk dolgokat, de hogyha van egy ilyen belső gyermek sérülés, ami a ne gondolkozz sérülést takarja, akkor nem értjük meg, hogy mit jelent valójában. Tehát nem jut el a tudatunkig, és nem azért, mert butacskák vagyunk, vagy butácskák, nem, hanem azért, mert ott nekünk blokkolva van a megértés egy része. És ez a tudatosság, amit mindenki így önismeretképpen szokott szajkózni és ismételgetni unalomig, hogy a tudatosság ez erről szól, de azért kell ezzel foglalkozni, mert ilyen belső gyermek sérüléseink vannak, hogy a gondolkodási képességünk, a tudatosodási képességünk van korlátozva. Ez karmikusan is jön, és adóssággal is párosul. Tehát, hogy így ilyenről is szó lehet itt, és ezért van az, hogy nem értjük meg, hogy miért nem érti a másik. Hát azért, mert biztos van neki egy olyan jellegű sérülése, és ehhez semmi rossz körülmény nem kell, ez egy nagyon jó családi körülmények között felnőtt gyereknél is előfordulhat, hogyha neki karmikusan olyan hozott terhe van. Na megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani ettől az ex-től a következő 1-2 hétben, mi az, amire tőle lehet számítani, mire lehet tőle számítani a következő 1-2 hétben, a néző mire számíthat ettől az ex-től.
A következő 1-2 hétben lássuk, mire számíthat a néző ettől az ex-től. Úgy látom, hogy szenvedni fog ettől a féltékenységtől, és egyre inkább felértékelődik benne a te értéked, egyre inkább azt fogja érezni, hogy hiányzik az, ami benned értéket képvisel, és ez ő benne nagy kontrasztot fog létrehozni. Na nézzük itt a féltékenységet. Hát egyeseknél ez a féltékenység hatására akár kommunikáció is létrejöhet, ami még elég bizonytalan kommunikáció lesz, tehát nem úgy lesz, hogy odaáll és azt mondja, hogy akkor én most megkérem a kezed, és akkor ásókapa, nagy harang, nem, hanem egy olyan jellegű bizonytalan kommunikáció, hogy hát ilyen tapogatózó, hogy mire számíthat tőled. Viszont bezavarhat ebbe az egészbe, hogyha ő túlagyalja, hogyha ő túlságosan ragaszkodik néhány elképzeléséhez, amit még nem oldott fel. Ugye nagyon sokszor lehet azt hallani, azt is, hogy amikor egy kapcsolat megszakad, akkor addig nem érdemes újba belekezdeni, ameddig az előzőnek minden nehézségét fel nem dolgoztuk. Na de hát, mint ahogy az előbb is mondtam, ha ilyen ne gondolkozz tiltóparancsos sérülésünk, belső gyermek sérülésünk van, akkor fogalmunk sincsen, hogy mit kéne feldolgozni. És a probléma itt van, tehát ezt jelenteni az önismerettel és az önmunkával, vagy önmagunkkal való foglalkozás, hogy akkor ezt így feldolgozzuk magunkban. Na nézzük akkor még a veszteséget. Lehet, hogy itt a függőségi szokásaiban szeretne jelentős változást elérni, illetve azt csökkenteni. Hát fontos lenne tulajdonképpen ahhoz, hogy tudjon hozzád jönni. Na nézzük még a kevés pénzt. Itt hát nem itt jött ki a nehezítő körülmény, de itt mégiscsak nehezítő körülménynek érzem azt, hogy vagy az anyagiak miatt, vagy pedig olyan anyagi síkon meglévő személyek miatt, akikkel vagy jelenleg van kapcsolata, vagy a múltban volt olyan szoros kapcsolata, akik hát beleszólhatnak a kettőtök kapcsolatába, illetve beleszólhatnak abba, hogy jön hozzád, vagy újra kezdje veled, és így a következő időszakról, annak ellenére, hogy nagyon szép, nagyon stabil, nagyon mély érzéseket láttunk ott az előbb, mégis úgy tűnik, hogy ez még a következő időszakban nem következik be, hogy itt a wow, nagy újrakezdés, nagy egymásra találás, mert annak még úgy látszik, hogy nem jött el az ideje. Hát ennyi az, ami most a Excel kapcsolatosan látszik. Köszönöm, hogy itt voltatok, és megnézitek a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és ott tudtok bármit kérdezni. A leírásban megvan az is, hogy június 13-án lesz a következő női személyes találkozó, tehát a csatorna nézőinek a női tagjai részére, ahol leginkább arról beszélünk, hogy hogyan legyünk még inkább, hogyan lehet ezt a női energiát elsajátítani. Ez elvileg így
ingyenes, csak ilyen minimális regisztrációs díjhoz kötött, pontosan azért, hogy akik jönni akarnak, azok hadd tudjanak jönni, és akik meg csak úgy bizonytalankodnak, azok meg ne vegyék el a helyet, tehát hogy így csak ennyi az egésznek a lényege. Szóval, hogy itt ezeken a találkozókon ezt beszéljük át, és ez az, amit megtudunk egymástól is, megtudtok sok minden segítséget, meg hát én is mindig készülök valamivel, valami olyannal, amivel tudok segíteni a saját dolgotokban, úgyhogy az egy délelőtt 10-től 4-ig tart elvileg, hát a legutolsó is 9-től este 6-ig tartott, tehát hogy így eléggé rugalmas a kezdés és a vége, de hát majd kiderül, hogy a következő milyen lesz, tehát június 13-án szombaton, minden hónap második szombatján, és ennek a regisztrációja, amire már most is lehet, és akkor én küldök emlékeztető linket azoknak is, akik már befizették, azoknak is, akik még nem, más-más fajtát, de előtte mindenképpen. Úgyhogy köszönöm a lájkot, a feliratkozást, és a kommenteket is, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!